A Kalocsa TV kulturális műsorának a Múzsának volt a legutóbbi stúdió vendége a neves népi iparművész, aki egyebek mellett arról beszélt, hogy hivatásává vált a hagyományok ápolása. Már egészen fiatal korában elsajátította azt a tudást, mely szükséges volt mindehhez. A népi művészetbe igazából én mondhatom azt, hogy nekem még olyan szerencsém volt, hogy én már kiskoromtól, tehát beleszülettem ebbe az egész kézi munkázásba, ugyanis a édesanyám és a nagymamáim hímeztek. Tehát akkor még működött a Kalocsai Háziipari Szövetkezet, és bedolgozók voltak. Ugye gyerekként azt láttam, ahogy így visszaemlékszem rá, hogy hatalmas nagy terítőkkel szinte betakaróztak, és mindenhol lógott ketten. Az nagymamám az egyik oldalát hímezte, a anyukám a másik oldalát, és ugye persze milyen kíváncsi a gyerek, azonnal oda megy, hogy én is akarok ilyet csinálni, vagy én is szeretnék belehímezni, szabad-e. Innen pedig egyenes út vezetett ahhoz, hogy a hímzőtű után az ecset is a kézbe kerüljön. Későbbiekben a népi iparművész elhivatottságát és munkáit számos díjjal jutalmazták. Nevéhez fűződik a Kalocsai Kézműves Kör megalapítása is. Hasonló gondolkodású hölgyek társaságában nagyon jókat tudunk, programokat szervezünk, próbáljuk ezt a gyönyörű munkákat képviseltetni a vidéki városokban is, megmutatni, igenis van kalocsai népművészet. Régen Kalocsára és a környező településekre volt jellemző, hogy húsvétkor kantáros tojást festettek a lányok. Egyebek mellett ezt a tudást adják át a Kalocsai Kézműves Kör tagjai az érdeklődőknek. Ezt a kantáros tojást szinte már nem is nagyon ismeri senki, és újra megpróbáljuk előtérbe helyezni, hogy igenis régen nem csak a cifravirágos pingált tojások voltak, hanem igenis ez a kantáros tojás. Igaz, hogy nem pont ugyanezzel a technikával készült, tehát nem festették, hanem tehát befestették hagymahéjjal a tojásokat, szép pirosak, vagy ilyen vöröses színűek lettek, és utána választóvízzel húzták rá a kantárokat. Ugye sokan megkérdezik azt, hogy mi az a választóvíz. Arra ugye azt kell, hogy mondjam, cirogsöprőből törtek le egy nagyon pici darabot, és sósavval mártották ezt a kis darabkát, és azzal húzták a vonalakat, azaz a kantárokat a tojásra. Kriptáni Halász Zsuzsanna népi iparművésszel készült teljes interjút április 11-én, este 19:30-tól láthatják a Kalocsa TV kulturális műsorában.